Na jó van. Mi a picsa? Ez riasztó? Ja. Milyen ébresztő ez? Én agyfasz kapnék, ember. Minden napra erre az ébresztőre kelni. Jó van, jó van. Oké, szóval srácok, ez egy ilyen kis retro horror játék lesz. Ez a Fears to Fathom. Azt hiszem így kell kiejteni. De arról szól, hogy egy pali a Redditen igaz ilyen emberekkel megtörtént horror történeteket olvasgat Redditen, és ezeket megcsinálja, játékát csinálja. Úgyhogy ja. Escape to read message. Szóval nekünk anya és egy Manson Oliver. No need to order anything, already made you lasagna this morning. Lasagna. Oké. Jó. Sunday evening. Oké, szerintem ezek nem nagyon fontosak. Ez ki? Vagyis hát ez kinek a szobája? Lasagna amúgy, baszki. Az ki a Hé! A kurva! Te ki a fasz vagy? Baszd meg! Na, én már most nem érzem magam biztonságban. Be van ez a mocskos ajtó zárva. Hé! Hé! Rohadnál meg. Van kutyánk amúgy, baszki, meg ne ölje. Amilyen beteg állatok vannak itt, komolyan mondom. Be is nézem amúgy. Oké, hátsó kert. Hol a kutyus? Hol a... Vagy ez a szomszédé volt? Nem is látok kutyát, baszki. Na jó van, mindegy. Húzzunk vissza a zabályunk. Miért ugrálok? Na mindegy. Menjünk vissza a zabályunk. Egy kis Nesquik. Nem, amúgy ez... Csokipik. Hol van? Jaj! Gondolom... Ja. Na, és hol a mikró? Valaki szekrénybe? Ne basszál, hogy esik. Jó. Értem. Itt Amcsiban nincsenek mikrók, vagy mi a fasz van itt? Mindjárt fel fog robbanni. Na jó van. Én úgy kicsit fosok. Nem tudom, hogy ez a pali mi a faszt akart. Ez úgy tetszik, hogy magától így felmegy a... Mi ez? Ilyen redőny. És nem tudom. Itt nálunk nincs ilyen. Tudja a bánat, hogy hívják. Oké. Watching TV. Jó kis mese. Fasza. Jó van, na. Zabáljunk. Ez mi? Kicsit hátborzongató amúgy a zene. Mi a fasz? Mi a fasz? Az ki a fasz volt? Bazd meg, valaki felment a... Na jó van. A hideg kirázott, bazd meg. Oda nézek én... Kurva életbe. Van valaki a házba. Hát ez kurva jó. Megnézzük, srácok. Azt a kurva, én annyira nem merem. Ó, bazd meg, ez mi van, hogyha a szobámba ment? És most mi van? Halló? Miért csúszok le? Azt a kurva, itt van a kurva szobába. Én be nem megyek. Hagyjál. Hülye állat. Azt a kurva. Mit kell csinálnunk? Menni kell aludni? Ja, homework.
Ide bebújt, bazd meg. Fú. Azt a kurva. Na ebből mi a fasz lesz? Na jó van, csináljunk fizikát akkor. Vagy nem tudom mi a picsem az. Fél egy. Fél egy. Az igen, bazd meg. Miért nézelődök ki? Itt van a kurva házba. Aj, basszeg, ez nagyon durva. Húzzunk aludni inkább. Hát én ezt nem. Megyek csücsukálni. Engem ebből hagyjatok ki. Biztos, hogy nem. Hú, öcsém. Hány óra? 4:02, hajnali 4:02, jól van. Mi bajunk van? Bazd meg. Fú, kec. Nagyon fosok. Nagyon fosok, srácok. Bazzeg, itt van nálunk ez a kurva telefon. És jó, mondjuk a karakter nem tudja, hogy bent vannak a házba. Ó, bazd meg. És érted? És most zárva van. Ez csodás. Mit ne mondjak? És miért szól ez a zene? Hú, milyen jó ízűen issza. Kés, bazd meg. Nem tudunk, miért van ilyen kurva sötét? Oké. Kurva élet. Van kint valaki, bazd meg. Én nagyon fosok. Én ezt nem akarom. Én még tudom, hogy ebbe a szobába van, rohadjon meg. Vagy mert azóta bejött az én szobámba. Én nem tudom, komolyan mondom. Fingom sincs. Mi van, anya? Mi? You there? Well, Miles, what is it? Na várjunk csak. Várjál. Szóval nekem most azt akarod mondani, hogy a Pali bejött a házba, bement valakinek a szobája, nem tudom, hogy ki a fasz az, hogy gondolom az apámé, vagy a szüleim szobája, elbújt, és kiment a házból, csak hogy, na jó van. Nem. És kiküldte? Tehát anya, neked nem vasárnap kéne hazajönnöd? Hú, bazd meg. Bazd meg. Mi van már? Ja, Paula, send me creeping through windows here, calling the cops. Oké. Bazd meg, ott van a Pali! A kurva életbe. Mi van, hogy a hátsó ajtón megyünk ki, bazd meg? Én nem maradok itt. Én kimegyek a hátsó ajtón. Geci, ez de hangos volt. Elmegyek a kocsival a picsába. Mi lesz akkor? Nem tudok? Nem. Hát... Ez nagyon fasza. Nem már, hogy nem tudok elmenni. Én nem akarok visszamenni a házba, haló? Ott van még ez a paraszt. Ott van. Dick. De ki ez az öreg fasz?
Hát, bazd meg. Nem is értem. De akkor itt ki volt? Hát valakinek kell ott lennie ebbe a szobába akkor. Nem? Nem tudom, bazd meg. És azt se tudom, hogy miért jöttem fel. És most akkor ott fog állni, vagy mi a fasz? Nyissam ki neki az ajtót? Akkor mi történik? Nyitja a faszom. Úgyni. Rádióra elalszunk. Nincs is zene, bazd meg. Click to hide. Dick. Oké. Anya. Bazd meg. Vagy apa. Nem tudom. Ki ez? Ó, bazd meg, nem tudom kiírni, annyira izgulok, bazd meg. Ki? Ah, kurva életbe. Most mi a fasz lesz? Még... Na várjál. Először betölte az ablakot, és most csönget. It's Paul. Ja. Szomszéd. Megmenekültünk, srácok. Oké, húzzunk. Menjünk innen a picsába. Én már nem akarok lenni. Oh, fel is van kapcsolva már az összes villany. A kurva életbe. Ó, bazd meg. De megjettem. Nem tudom, ezt átugrani, le kéne ugrani a picsába. Én itt meghalok, srácok. Ez a vén fasz bejött. Ott van a keze, ide látom. Futi! Te paraszt! 4-2. Oké. Menjünk le vízért. Most még fel van kapcsolva a szomszédba. A lámpa. Nem tudom, hogy... Valahogy meg lehet lesni, hogy a faszba jut ide ez a paraszt. Mert még nincs ott. Akkor... Hát én nem tudom. Jó, gyorsan. De mikor fog ide jönni? Nem tudod mit? Mi a fasz? Ez mi? Mi a Pedig én kikapcsoltam. És miért nincs itt még? Hát én nem értem. Amúgy itt is így ki lehet lesni, mert kicsit bugos az ajtó. Nem tudom. Ígyunk még egy kicsit. Nézd meg, hogy néz ki. Hogy nézi az ajtót? Okay. BUM! Jézusom! Mi a... Mi a fasz? Na jó. I looked back there and... Mi a fasz? Mi? Na jól van. Akkor most? Most el tudunk menekülni? Most, lehet, most kéne, baszki.
Nincs ott. Menjünk. Há, vagy nem.